Már délután elkezdődtek a koncertek a fehérvári zenei napok csütörtöki estéjén, a fesztiválozók nem kis örömére. Minden színpadnál más-más stílus képviselői szolgáltatták a talpalávalót. A fiatalok azt mondják, épp ez a jó. A Fezenen mindenki kedvére válogathat a fellépők palettájáról. Nagyon jó, nagyon jó! A legjobb fesztivál országban, mint mindig. Igen, sokkal jobb, mint az e-fotbolt. Évek óta ide járok. Én ilyen 2 órával ezelőtt értem ide, eddig teljesen korrektnek tűnik számomra. Az alter rockot játszó 30Y sem hiányozhatott a fellépők közül. Az együttes többször koncertezett már Székesfehérváron, mindig telt házasok a koncertjeik. A csapat frontembere a koncert után mesélt nekünk arról, mi a titka slágereik sikerének. Egy szöveg nyilván akkor működik, hogyha létrehozza a maga valóságát. Azt a valóságot, amiben aztán beköltözik az, aki elénekli, beköltözi az, aki meghallgatja és vele énekli, szóval hogyha be lehet költözni abba a dalba. Szerintem azt hiszem az a jó dal, én azokat a dalokat szeretem a világba, amikbe így bele tudok költözni. Nem azokat, amik nagyon csiningelnek, azokat se annyira, amik nagyon szépen föl vannak díszítve. Minden várakozást felülmúlt az amerikai metal együttes koncertje, a Mesülhez zenéjére több ezren tomboltak a Fezen nagy színpada előtt. A zenei napoknak azonban ezzel korán sincs vége, még 2 napon át élvezhetik a fesztiválozók a fehérvári zenei napok műtött a programokat.